Vita Istennel. A nagy parancsolat. Nem megmondtam neked, hogy csak engem imádj. Bálványt ne állíts, tartsd a jó irányt. Mit gondoltál, hogy talán önzés-e parancs, hogy féltékenység vagy beteges kábulat? Pont ezzel kívánlak megvédeni, hogy vigyázz! Bárkit szerethetsz, de engem imádj. Túlzó szereteted én elviselem. De hogy viseli el társad, gyermeked? Féltékenységeddel gyötröd életét, börtönbe zárod lelkét, szellemét. Nem gondozod, nem is szereted. Magadhoz láncolod. Hát valóban, ez kell csak neked. Minden igaz, amit mondasz, Istenem. De mentségemül szolgáljon. Nem társam, gyermekem, ő nem más, mint ő az unokám. Nem tehetek róla. Ez egy más világ. Próbálom betartani parancsaidat, de ezt az egyet, Uram, alig ha tudom, pedig igyekszem, s lásd, újra itt van képe kezemben. Most érte imádkozom, érte esdeklem. Hát pont ez az, amit én nem akarok. Magadhoz kötöd. Magadhoz láncolod, beleszólsz életébe, pedig nem kellene. Saját hibáit el kell, hogy kövesse, így találja meg majd hozzám is, hol az út. Lehet tánc, lehet háború, de te uralkodsz akaratlanul. Igaz. Igaz minden vád és minden szó, Uram. Vádol a gyermekem és társam is, jogosan. De ne feledd, ezt a szép szokást, hogy szeretni kell az áldott unokát, tőled kaptam, te adtad meg nekem. De bánj ez áldással emberszerűen. Ne ragadjon el a hív, az indulat. Szeresd, és közben maradj önmagad. Bármit teszel, ő saját tervét követi majd, fájdalommal teli, rögös úton is halad. De én, Uram, épp ezt nem akarom. Azt szeretném, ha boldog szép napok követnék az életében egymást minden nap. És mondd, gyermekem, az alázat hol marad? Miért nem engedett, hogy kalandok során bejárja saját élete vonalát? Bárhogy is alakul, te honnan tudhatod, hogy élete szép lesz-e pont, ahogy akarod? Hogy ítélsz? Helyenbe képzeled magad? Ember vagy. Hát maradj mindig az. Mert amit az ember jónak lát, ítél, az Isten szemében csupán sarki fény. Most azzal vádolsz engem, Istenem, hogy helyetted döntök és ítélkezem? Bizony, bizony. És mondom, ne félj. Az Isten én vagyok. Aki nem emberi mércével ítél.